Valami van a levegőben. Rattyót filmrendező lesz. Most hova mész? Hollywoodba? Röhögjetek, csak a Jupiter ott áll az aszcendensen. És nem fáj. Valami történet. Nem akarok más, csak megváltoztatni ezt az állapotot. Sugározz nekem, hogy most baromira jól érzed magad a bőrödben, érted? Ez ő. Egy producernek pont ilyenek kell lennie. Rohan az életed és rohan az út. Elmarad mögötted lassan a múlt. Valami biznisz. Ő csak az egyik felét állja, azt írja. Mi lesz, hogyha megtudja, hogy nincs egy orsot sem? 60 millió magyar forint 5 nap alatt. Megvan a stratégia. Meg akarod dugni az összes marketing igazgatót? Valami szerelem. Pornó? Te first class. Te megkívántál. Nem. De? Tudod, hogy egy órát sem bírok ki nélkül. Pedig az ösztönöd is kell ide majd. És az a tűz, amin mindig is hajt. Biztosan nem hozzak kávét. Tehát? Ne hozzon! Don't I lose my self-control? Lefeküdtél vele? Valami átverés. Arra vettél be. Te csak játszottál vele? Kifelé. Lehet, hogy puszi. Nem látod, hogy szivatnak? Valami őrület. Mióta tudod, mindig az a jó fiú, aki nyer. Hát jól teszed, ha megteszed, amit kell. Hidd el, hogy csak így lehet ez a Valami, ami végre tényleg valami. hely.